Sziasztok! Végre eljött az idő, hogy mozikba kerüljön Magyarországon is Christopher Nolan utolsó Batman filmje, a Sötét Lovag felemelkedés. Mondanom sem kell, hogy a film körül óriási volt a hype, és még hatalmasabbak voltak az elvárások. Nolannek igazán nagy nyomás alatt kellett dolgoznia a filmen, de minden tekintetben sikerült megugrani azt a mércét, amit saját magának állított fel. A történetet röviden már gondolom olvastátok, de amit spoilermentesen lehet, azt gyorsan elmondom. 8 évvel járunk Joker tombolása után, Gothamben most már béke van, a rendőrök hódolhatnak a fánkevésnek, a fizikailag és lelkileg is leamortizált Bruce Wayne pedig remeteként elzárkózik a külvilágtól a kastélyában. Aztán megérkezik Gothambe Bane, egy brutális harcos, akinek csak az a célja, hogy elpusztítja egész Gothamet Batmanestül és mindenestül. A történet azért nem ilyen egyszerű, sok csavart is tartogat, főleg a vége fele, de ezeket jobb, hogyha nem árulom el. A film előtt rengeteg kérdés felmerült, köztük talán az egyik legfontosabb, hogy Joker után milyen lesz Bane, illetve hogy méltó lesz-e a Heath Ledger féle Jokerhez. Hát mindenképpen méltó hozzá, de talán nem ér fel olyan szintre, mint a Joker volt a Sötét Lovagban, de ismét egy fantasztikusan jó főellenséget találtak ki Batman számára, aki nem csak hogy brutálisan erős, de még elég rafinált is ahhoz, hogy megtréfálja a helyi rendőrséget. Bane-t igazából semmi nem érdekli, aki közé és a céljai közé áll, azt nyugodt szívvel megöli. Tom Hardy-tól pedig egy igen hiteles alakítást kapunk, annak ellenére is, hogy gyakorlatilag az arcát maszk fedi, így csak a szemjátékára tudunk figyelni, illetve a testbeszédére, de Bane még így is félelmetes atmoszférát tud teremteni maga köré. Bane után jött egy másik kérdés, hogy fog illeszkedni a történetbe a macskanő, illetve egyáltalán hogy lesz ez kivitelezve ebbe a komoly, realisztikusnak ható Nolan-féle Batman világba. A macskanő szerepét ugye Anne Hathaway kapta meg, igazából senki nem hívja macskanőnek, mindenki a polgári nevén Selinának fogja szólítani, és annak ellenére, hogy sokan már temették, hogy nem túl rátermett színészt választottak erre a szerepre, nagyon jó volt, és talán az egyik kiemelkedő alakja is volt a filmnek, színészetileg. Maga a macskanő karaktere pedig nagyon jól bele lett írva a történetbe is, úgyhogy nagyon jó volt, hogy Nolan belerakta, és igazán jó, hogy sikerült egy Batmanhez méltó hölgytársat is találni az oldalára. Egyébként nekem külön tetszett, ahogy a macskanő maszkjának a fülét megoldották, az szerintem tök ötletes volt, majd nézzétek meg. És hát ugye a legnagyobb kérdés az volt, hogy ez a felemelkedés felérhet-e a Nolan mesterművének tekinthető Sötét Lovag szintjére. Ezt szerintem embere válogatja, hogy milyen választ adunk erre a kérdésre, de talán még ha nem is ér fel hozzá, mindenképpen megközelíti, és mindenképpen méltó lezárása ez a Batman trilógiának. A látványról azt lehet mondani, hogy nagyon jól néz ki minden. Nolan egyébként köztudott róla, hogy utálja a számítógépes effekteket, ezért amilyen robbanásokat csak lehetett, azt hagyományos eszközökkel vette fel. És hogyha belegondolunk, azért igaza van, mert mondjuk, hogyha 10 év múlva nézzük meg ezt a filmet, akkor nem azt fogjuk nézni, hogy milyen elavultak már az effektek, hanem azt, hogy egy robbanás még ma is így néz ki. Van több grandiózus jelenet is, például Bane-nek a stadion foglalása, hát több mint 10 000 statisztával vették fel, ilyeneket azért nem látunk minden nap, ilyen jeleneteket. Vagy például amikor a rendőrök és Bane csapatai összecsapnak, elképesztő hangulatúak. Ha már a hangulat, egyébként irgalmatlanul sötét hangulata van a filmnek, talán ennek van a legsötétebb hangulata eddig. Ami viszont még jobban levett a lábamról, az a zenei aláfestés volt. Hát Hans Zimmer ez egy zseni, nem sokszor mondtuk már ezt, de most például szerintem sokkal jobb soundtrackeket csinált, mint a Sötét Lovagé volt, és némelyik annyira átütő volt, hogy még most is itt hallom a fejembe a zenét. Nagyon szeretem azt, amikor a jó színészi játék mellé, például a drámai helyzetekben még egy lapáttal rátesz a zene, és ez itt megvan. Mert azt ugye mondanom sem kell, hogy a hagyományos, úgymond hagyományos színészi gárda, akik végig Batman filmekben voltak, azok itt is kiválóan szerepelnek, Christian Bale-ék továbbra is tökéletesen alakítanak. És hát mivel ugye egy trilógia lezárásáról beszélünk, hát a legtöbb szálat azért elvarják, de a film úgy fejeződik be, hogy nem zár ki egy esetleges folytatást sem. Igazából órákig tudnám még isteníteni, hogy mennyire zseniális ez a film, de menjetek, nézzétek meg, mert ugyanis az, amit mozi élménynek hívunk, azt a Sötét Lovag felemelkedés meg fogja adni. Christopher Nolan pedig méltán lehet büszke magára, hiszen egy olyan trilógiát készített egy olyan karakterrel, akit már elveszettnek hittek, amely filmtörténelmi eseményén nőheti ki magát.
Batman egyébként talán még sose örvendett ilyen népszerűségnek, hiszen nem csak a mozivászon, hanem a monitorok előtt is nagyszerű dolgok történtek vele, köszönhetően a két Arkham játéknak. Most pedig, hogy véget ért a trilógia, azt mondhatom, hogy az egyik szemem sír, a másik pedig nevet. Szomorú vagyok, hiszen nem látunk több Batman filmet Nolantől, viszont örülök is annak, hogy ilyen magas szinten fejezte be ezt a trilógiát, hiszen a folytatások már veszélyeztetnék a minőséget. Bár attól így is tartok, hogy a pénzéhes Hollywood bele fog nyúlni egy folytatással a dologba. Most pedig nincs más dolgunk, hogy megköszönjük Christopher Nolannek, Christian Bale-nek és az egész stábnak, akiknek közük volt ahhoz, hogy létrejöhessen ez a trilógia, hiszen fantasztikus élményekkel ajándékoztak meg bennünket. Az új Batman trilógia minden filmszerető embernek díszdobozban kötelező, hogy ott legyen a polcán, a Sötét Lovag felemelkedésre pedig mindenképpen üljetek be a moziba. Köszönöm szépen a figyelmeteket, további szép nyarat kívánok, sziasztok!